Küldetésünk beteljesült, immár mindennek vége. Ideje hazatérni, Samu. Gandalf, azt hittem meghaltál, de hát azt hittem magamról is. Hát végül minden szörnyűség jóra fordul. Mi történt a világgal? A nagy homály eloszlott. És Gandalf elnevette magát. Hangja olyan volt, mint a muzsika, vagy mint a vízcsobogás a kiszáradt földeken. Annyi viszontagság után a megfáradt vándorok visszatértek szeretett hazájukba, a megyébe. Egyébként az 1420-as esztendő csodálatos év volt a megyében. Nem csak gyönyörű napsütés és éltető eső jellemezte, hanem a mulandó nyarakét fölülmúló szépség is, amely beragyogta egész középföldét. Az aratás olyan bőséget hozott, hogy az akkor főzött sört sokáig emlegették. Még egy nemzedékkel később is előfordult, hogy egy öreg apó így sóhajtott fel a fogadóban, amikor letette korsóját. Hey, az volt ám az igazi, a 420-as! Regékben és dalokban dicsőítették a gyűrű pusztulását és a béke beköszöntét. Csak Samu aggódott Frodo miatt. Egy éjjel holtsápadtan találta, tekintete pedig valahol a messzeségben kalandozott. Mi a baj, Frodo úr? Megsebesültem. Megsebesültem, és sohasem fogok igazán meggyógyulni.
Este volt már, a csillagok fönt ragyogtak a keleti égen, amikor Frodo és Samu elhagyták a villám sújtotta tölgyet, és elindultak lefelé a mogyoró bokrok között. Samu hallgatott, mélyen a gondolataiba merült, egyszer csak azt vette észre, hogy Frodo halkan, magában énekel, s a dalra utazók csoportja válaszol. Gandalf, Bilbo és a tündék. Hova tart Frodo? A szürke révbe, Samu. Pedig én azt hittem, hogy még sok-sok évig fogja élvezni a megyét. Túl mély a sebem. Megpróbáltam megmenteni a megyét, és meg is oltalmaztam, de nem magamnak. Ez gyakran történik így, Samu. Ha valami érték forog veszélyben, van, akinek le kell mondania róla, hogy mások megtartassák. Amikor a fehér hajó elindult a kikötőből, Samu a parton állt és figyelte. Szívében nem érzett fájdalmat, de a könnyei záporoztak. Lassan besötétedett, s amint a szürke tengert bámulta, már csak egy árnyékot látott a vizen, mely hamarosan eltűnt nyugat felé. Sokáig állt még ott az éjszakában. Hallgatta a középföld partján megtörő hullámok sóhaját és murmolását. Se hangot. Mélyen a lelkébe ivódtak.